Be is kapcsoltad? Oké. Akkor tehát ez a véső, amiben nincs betét. Keskeny. Ezzel vésel. Vagy ezzel, ami lapos, és itt van benne egy vidiabetét. Ez a Bumsley féle, látod a kettő között a különbséget, ez a baloldali, ez a gránitvéső, ezt hagyni kell a csudába. Ilyen laposnak kell lennie a vésőnek. Oké, tehát karc. Itt a kerekeket nem kell bekarcolni. Egy E meg egy I betűt fogunk vésni. Legalábbis megmutatom a kéztartást. Tehát így fogod meg a vésőt. Amikor másik oldalról vésel, akkor pedig így fogod tartani. Most mi ezzel az ujjaddal megtámasztod, és a kis ujjaddal. Karcba teszed, és kb. Meg lenned fogva középig. Bevésed. Másik oldal. Utána elkezded simítani, itt most nagyjából véstél egy kisebb nútot. Másik oldalról is. Ilyenkor már lehet egy kicsit a 45 fokot meredekebbre venni. Közben veszettük, köpködni kell. Oké, ez nagyjából jó. Ez körülbelül egy 2 mm-es mélység, vagy 3. Na most alsó fogás. Én egyszerre szoktam, hogy ne kelljen annyiszor fogást váltani, ami ebbe a szögbe megy, az szerelésem. Fölülről így megfordítod a csuklódat, ugyanaz a fogás marad, csak befordítod, karcba teszed. A fejedet így oldalról tudod forgatni, és akkor látod, hogy vésel. Mivel ez még nem jó, ezért ezt most még egyszer mész rajta. És fölülről szív. Ha nem sima, akkor addig sima nem lesz. Itt nekem még a függőlegesen még nem sima, egy kicsit simítatok. Na, sarok. Ezt egy ilyen formába fogjuk, tehát ide valahova középbe rakom a véső sarkát, és ezt a fajta mozdulatot fogom csinálni. A vésőt befordítom így, azt fogja eladni a sarkot. Ha nem tökéletes az ív, akkor itt egy kicsit így rá segítesz, hogy ez egyenes legyen. Most fölülről
Ez egy ilyen mozdulat lesz így. Úgy. Alulról pedig tök mindegy, ide valahova berakod a véső sarkát, és megpróbálod ide középre beirányítani. Szintén így kell a vésőt fordítani, tehát az egész vésővel dolgozol, nem csak a sarkával. Úgy, és utána itt ezt is tartod ki. Ez meg egy ilyen mozdulat. Így. És nekem se lett olyan kurva szép, mert szar a vésőm, szar a lapom, de a lényeget látod belőle. Ha nem jó az ív, akkor ilyen pici apró mozdulatokkal, így fektetve a vésőt, igazítasz rajta. Hogy másik sarok, ide leteszed, ahol gondolok, hogy az eredetinek a vége van. Itt fordítottam így egyet a vésőn gyorsan. Nem takarja a kezem? De, hát azért kéne azt a kamerát mozgatni. Látod, így befordítom a vésőt, így. Ezt is így. Addig szórakozok vele, amíg egyenes nem lesz. Szintén. Itt megint csináltam egy gyors mozdulatot. Ez pedig így. Tehát ez a mozdulat így. Ez adja meg ezt a kis talpacskát. Itt ha látod, akkor tulajdonképpen a vésőnek ez a sarka, ez csak idáig középig megy, utána idáig, utána ezt fordítom rá. Tehát így becsúsztatom, és ezt fordítom rá. Középig nyomom, utána már csak így. Oké, felső sarok. Ha a vésőt így laposan tartod, akkor többet mar ki innen, nyilván. Ha élesebben, akkor fölül marja. Fordítottam a vésőn. Így. Ennyi. Még egyszer mutatom a sarkokat, egyenes nem mutatom, mert az adott. Lényegében ezt csinálom. Itt már adott, hogy hova kell a vésőnek feküdni. Látod, egészen behúztam, tehát az egész szélességét használom, legalábbis ennek a kis vésőnek. Most ez jó hullámos lett, akkor szépen ki egyengetem. Fölül szintén. Jobban a fejemre rakni ezt a kamerát, csak a fejem is mozog. Úgy, ez egy I betű lesz. Azért jó, megmutatom neked a szélesebb vésővel. Jó. Kalcba teszem. Na most sosem a talppal kezdjük nyilván, hanem a függőlegessel. Én most
Ezt nem akartam kivésni, ezt a függőleges, de aztán mégis meggondoltam magam, és kivésem neked. Úgyhogy én visszaszereteztem. Látod, ez egy élesebb véső most nekem, és sokkal élesebb izét is húz. Azért nagyon fontos, hogy éles a vésődet. Úgy. Kész. Ezt is lehetne még simítgatni. Majdnem mindig 45 fokban tartjuk a vésőt, amikor már nagyjából ki van vésve valami, akkor lehet egy kicsit durvább, meredekebb szögbe. Na, azért tudok én ilyet húzni. Egyelőre ennyi, ezt gyakorolgasd, a T betűnél ugyanilyen, csak ugye középen húzod meg a izét. I betűt, L betűt, E betűt, T betűt szépen gyakorolhat. A betűnél a... Ide is tudod vinni? Kamerát? Jó, A betűnél a... Tehát ott is kivésed először a két hosszú részt, nekem el van törve itt alatt, úgyhogy nagyon nem akarom ütni. Nem is viszem végig, csak itt ezt akarom megmutatni, hogy találkozik a csúcsa a betűnek. Tehát ide csinálsz egy ilyen jobbra kanyart. Ez a francia betűtípus, amit én most csinálok, ennek a másik felén nincsen farok, úgyhogy itt csak idáig húzod, nem csinálsz bele kanyart. Fölülről bevésed az éket, ugye ki van vésve mondjuk hosszan a dolgod, és akkor a talpon. Nincs bekapcsolva, nekem sem mindig egyenes, úgyhogy ebben kell kölcsölni. Azért sárgítottam ott be a lapot, hogy jobban lássad, hogy mit csinálok, felére nem látszik annyira. Oké, ezt tessék gyakorolni. Kész. Jó.